Egy pillanat. Azt állítod, hogy Zeus az apád? Zeus a nagy öreg, ő az apucid. A vén villámdobáló. Olvasd nekem mesét, apuci. Zeus egyszer volt, hol nem volt. Igazat mondtam. Na ne. Szóval hősnek készülsz, barátocskám. Tádidá. De sok faragatlan fafejűvel faragtam már rá. Hogyha csődöt mond az edzésmódszer, fáj, jaj, bajra nincsen gyógyszer. Nálam akarsz gyúrni, ifjabb Zeus úrfi, tegyelek a hősök hősévé. A válaszom 2 szó. Oké! Szóval vállalod? Nyertél? Nem fogod megbánni. Szent szatíra. Akár mindjárt hozzá is kezdhetünk. Ajmi! Számtanítás, gyógyós oktatás már nem vonz. Egy profi kell, arany érdekel, nem a bronz. Nem amatőr kezdő, pár figurát pedző, ki mindent az edzőtől vár. Szatíra lenne, a nyüzsgés, a hős kiképezés véget ér. Csaták helyett rozsda étkelet, kard és vér. De most teszek egy próbát, és adok egy órát. Te gondolj csak jól át, hogy wow! Ennyi találat! Nincs már más reménységem, csak te, ugyan. Bár tested elég satnya, még nem nagy szám. Szatír vagyok, hékás, nem babacsüzgám. Mutasd meg, hát mit tudsz, kiskomám. 5. számú szabály. Ha megmentesz egy hölgyet, lehetőleg maradjon élve. Nem jó. 95. számú szabály. Koncentrálj. 96. szabály. Célozz. Dicső hősről szól a dal, a végén még sincs happy end. Küzdött, hajtott, nagyra tört, s környomrában megpihent. A hősitet nagyon összetett, gondolj rá! És ne feledd, nem csak ész, szív is kell hozzá. A szíved az érték, és abba bizt fér még, a centi nem mérték ott már. Na ez már döfi! Nincs már több dobásom, te vagy még, és pász! Felmondok végleg én, ha most cserben hagysz. Az álmomért harcolsz, 100 akadály vár. Bajnok lehetsz még, ezt tudom ám rólad rég. Vár a dicsőség, hát küzd